Dénes, haragudtál valamiért Sárira? De milyen fenének mentetek oda hátra? Nem tudnának bíztatni valamivel? Ilyenkor mi várható? És Klári, hogy rajtad kívül senki sem tudja, hogy mi történt? Miért nem lehetett normálisan játszani? És mit csinálják? A fiúk azok fiúk. Közveszélyesek. Vissza kell mennetek a pszichiáterhez. Nincs ezen a kibaszott világon senki, akinek fontos lenne, hogy mi lesz veled, érted? Csak neked. Magától zuhant le, ugye? Hívd a mentőt! Mi történt? Az a fontos, hogy visszataláljon a mindennapokba. Hallgasson Debussy-t.